Kérném tisztelte, volt körülbelül 20-25-30 éve egy rettenetesen nagy sláger, francia sláger, a Je t'aime, és ezt mi úgy dolgoztuk föl, hogy milyen lenne ez a Je t'aime a proletáriátus szájából. Azaz Magyarországon egy proletár Je t'aime hogy hangozna. Na most ezt, mivel mi 11 néhány éve a rádióban dolgozunk, úgy szeretnénk előadni, ahogy azt a rádióban csinálják. Zene! Jaj! Jaj! Új, viszed innen a kezed, mi vagy te? Rendész! Há! Há! Mondd, te közben is föl fogod hagyni a művőrkalapodat? Igen! De az le fog esni! Az ugyan azt nem fog leesni, mert az álom alá szíjazom. Ugyanis az álom én vagyok. Há! Húzódj arrébb, Rózsi! Micsoda finom bundanadrágod van az iskoládottá! Meghiszem azt! Román gyártmány! Hát érzem is, hogy a medvecukor bele van száradva. Még brummog! Há! Há! Adj egy csókot szájba, te! Mit kiabálsz, te fránya cída? Ta-tra-ta-ta! Ha meg akarsz csókolni, akkor vedd ki a szádból a Kossuth cigarettát! Ne brekeg, szív! Jaj! Jó, érzem a kezeden, hogy sajtot ettél! Nem ettem, csak símogattam. Há! De ez olyan, mint egy olasz filmben! Piccolo trombito, menjél rá! Hát, De hát az a ruhásszekrény, a WC az egyen odébb van! nem mindegy, lényeg az, hogy ne robbanjon föl a hólyagom, mert... De jó veled, Józsi! Ezt bele is írom az emlékkönyvembe! Ne firkálj, hanem simogasd a viharkabátomat, te! De! Miért nem veszed le a bakancsot? Mert csak ez az egyetlen egy van. Ezt is úgy lőttem kinn a réten. Mint a réten a műszál. De mi volt ez a kopanás? Kiesett a fülem mögül az ágyceruza. Jaj! Jaj! Jaj, te! Csinyáljad már, te! Jaj, te! Mi volt oda benne az üzemben az ebéd? Kaprostök főzelék! Az milyen volt? Majd mindjárt meghallod. Jaj! De! Mi az a kemény? Hát az okni. Hát vedd le! Jó van, de hová tegyem én ezt az oknit? Húzom én már lefele, csak beleakadt a nagylábom ujjamba, az nem szájba. Hát dobd oda a sarokba! Jaj! Mindjárt jó lesz! Jaj, de jó! Jaj, de jó! Azt én nagyon jól tudom, mert kezemben van az irányító, mindjárt átmegyek Kossuthról a Petőfire. De mi volt ez a dörrenés? Hát mi lett volna? Mondtam, hogy kaprostök főzelék van. Mindjárt elmegyek! De mikor visz ma el? Most!